izgalmas főzőtanfolyamon vettem részt. Azt fogom megmutatni, miket készítettünk. Én a párommal egy gyönyörű színes lencsesalátát készítettem, főcéklából is salátát, kesútejfölt ilyen dipnek, és marhahúsból marhafasírtkákat. Volt egy gazdag desszert szekció is egyébként, csupa lisztmentes, cukormentes verzióval, mert hogy a zsírfehérjék érzékenyek a lisztre, a gluténre általában, és a cukor sem tesz nekik jót. Csináltunk chia pudingot, sütőben sült granolával szórtuk meg, földi mandula lisztből muffint sütöttünk, kókuszos mandulás golyók, ilyen hamis raffaellók is készültek, és cukkinis banános zapsüti, ez elég extrém volt, mert hogy édes volt, és mégis volt benne reszelt cukkini. A főételek pedig görög citromos csirke, ahol a lehulló csirke csontokból erőlevest főztünk, sült zöldségeket sütöttünk köretnek, és több egytálétel is készült, meg egy gyönyörű zöld saksuka. A receptek egy része már fel is került a Happy and Healthy klubba, ez az előfizetéses online klubom, és a meal prep téma, az előrefőzés, heti tervezés, bevásárlás, ez egész novemberben fókusz témája lesz a klubunknak, és egy workshopot is fogok ebben a témában tartani, amiről majd felvétel is készül, és visszanézhető lesz a klubtagok számára. Hogyha ez számodra is izgalmas téma, és kíváncsi lennél ezekre a receptekre, akkor gyere, csatlakozz te is a Happy and Healthy-hez, várlak szeretettel!